Magyarországon a felnőtt lakosság több mint 50%-a elhízott vagy túlsúlyos, és csak 18%-uk próbálkozik fogyókúrával, ami Európában messze a legalacsonyabb átlag. Most elkalauzoljuk Önöket egy életmód és fogyasztóközpontba, ahol megmutatjuk, hogyan lehet gyorsan és könnyedén fogyni. Régen, fiatalabb koromban ugye divatszakmában dolgoztam, és már ott is probléma volt ugye, hogy hölgyekre nagyobb méretű ruhákat készíteni. Aztán én ebből a családi vállalkozásból kiválva egy-két évem volt arra, hogy tanuljak, új életet kezdjek, és ettől az indítatásból alakult ki ez a szalon is. Elkezdtem ugye egészségügyi, illetve természetgyógyászati modult végezni, és ebből alakult ki az, hogy az egészséges életmód, nagyon fontos ugye a csinos külcsinyek, illetve hát a masszázsok, illetve a kozmetikai szépség a hölgyeknél, uraknál persze mindenképpen. És 5 évvel ezelőtt találtam meg ezt a szalont itt a Fazekas utcában, és hát lépcsőről lépcsőre találtam meg a munkatársaimat, a mostani kozmetikust is, az itt dolgozó masszőröket is, illetve fogyasztóasszisztenseket. Én találkoztam egy francia módszerrel, tehát még 5 évvel ezelőtt, ami sugallta valóban, hogy ez a fogyasztás nagyon nehéz a hölgyeknél, uraknál. Tehát azért nagy önuralom kell ahhoz, hogy megtartsuk a súlyunkat. És itt van egy módszer a kezünkben, amit nagyon is alkalmazunk, különböző gépi segítségekkel tudunk ráhatni a hölgyeknek, uraknak arra, hogy elég intenzívebb fogyjanak, és hát így alakult ki, hogy egyik részlegünk a fogyasztó részleg, és a másik részlegünk, ugye a spá részleg, az a wellnessről szól, a szépségről szól. Lehet, hogy rosszul fogom gondolni, de én azt hiszem, hogy a nők azok, akik inkább hiúbbak, és ők szeretnének fogyni, de férfiak is járnak ide? Hát valóban azért a nők többet adnak magukra, tehát azért nekik nagyon fontos a külalak és a szépség, de vannak azért férfi vendégeink. Tehát ha százalékos rendszerbe gondolnám, azért 80% a hölgy vendégeink vannak, de azért itt a 20% férfiak is, férfi úr vendégek is. Nagyon sok túlsúllyal érkeznek ide vendégek, vagy éppen csak 1-2, mondjuk 5 kiló felesleg van rajtuk, és kivel van nehezebb dolguk? Hát ez nagyon változó. Tehát azt mondom, hogy is, tehát a két kategória megjelenik, hogy a fiatalabb lányok, akik tényleg minimális súlyfelesleggel, de nagyon specifikus súlyfelesleggel küzdenek, ebben segítünk szintén, de vannak azok is, akik ugye egészen túlsúlyosak, és 20 kilókat kell leadniuk, ez a másik réteg. Tehát nagyon megosztott a közönség, nagyon. Melyikőjükkel a könnyebb? Tehát azt mondom, akiknek ugye nagyobb súlyból persze többet és könnyebben lehet fogyni, mint ugye a kis testszobrázat, ugye, hogy minimális centiket leszedni, ez egy picikét nehezebb dolgunk van, de megoldjuk. Tehát tényleg mindenki, azt hiszem, elégedetten távozik szalonunkból. Mert ugye vannak, akik ugye az irodában ülnek, és egész nap ugye csak tehát egy ilyen ülőmunkát végeznek, ugye nekik azért van egy zsírégető program, illetve van egy izomerősítő program. Mint akik ugye sportolnak, ott inkább kevesebb izomerősítő, mert ők úgyis dolgoztatják izmaikat, és akkor több zsírégetést teszünk fel nekik, tehát ettől ők más jellegű kezeléseket kapnak. De a hőterápia az mindenkire vonatkozik. Tehát nagyon fontos ugye a szervezet méregtelenítése, ugye a bőr által. Ő az egyik legnagyobb kiválasztó szervünk, és az egész ugye tetőtől, szinte tetőtől talpig, ugye a bőrünk kiválasztja a méreg, illetve hát azért ilyenkor beindul a zsírégetés is, és ettől fogynak a vendégek. És frissebb, üdébbek lesznek. Tehát attól, hogy a méreganyagoktól megszabadulunk, a szervezetünk élénkebb, üdébb, tehát teljesítő képességünk nő, és ez ami nagyon fontos. Hogyha önökhöz bejön valaki, és
fogyni szeretne, akkor mi az első lépés? Hogy képzeljük el, hogy indul ez az egész folyamat itt önöknél? Ugye kedves fogyasztóasszisztenseink fogadják, és elmondják ugye a metódus lényegét, hogy ugye méregtelenítésről, zsírégetésről szól a program. De van egy előzetes diagnosztikai vizsgálat. Ez csak egy diagnosztikai vizsgálat, hogy a lányok megnézik, felmérik, hogy milyen jellegű bőr típusú a hölgy, tehát milyen cellulit kezeléseket kell majd kapnia, illetve milyen jellegű fogyasztókezeléseket kell kapnia. És azután jön egy állapotfelmérés. Ez egy biorezonanciás állapotfelmérés, ugye, ahol megpántoljuk a vendéget, és sejtszinten vizsgáljuk át, hogy mely szervrendszere energetikailag kiegyensúlyozatlan. Mert ha például ugyan nem érzi még, hogy például egy pajzsmirigy alulműködése van, de már ez ugye az állapotfelmérés megmutatja, hogy ettől ő ugye picit lassabban működik, rakódik évente rá a súly. Ez nem feltétlenül kimutatható még vérvizsgálatból, de már a biorezonancia megmutatja. Ugye, mert felteszi a vendég a kérdést, mitől hízok én? Ugye nem változtattam az életmódomon, azért sportolok, és mégis azért a súly rakódik rá. És ez az állapotfelmérés mutatja meg azokat a problémákat, hogyha például emésztési baj van, tehát emésztési probléma van, vagy pajzsmirigy alulműködés, esetlegesen hormonális zavarok vannak, tehát ezek mind-mind befolyásolhatják ugye főleg egy középkorú hölgynek a fogyási mechanizmusát. Tehát ezt feltérképezzük, megpróbáljuk ugye egyéb táplálékkiegészítővel rásegíteni, és akkor mindig garantált a fogyás. Elég az, hogyha valaki végigcsinálja a kezeléseket, vagy a táplálkozására is oda kell figyelnie? Hát azért egy fogyókúra diétával megspékelve a legjobb, és avval hatékonyabb, és ebben persze mi is segítünk, hogy egy ilyen kis tájékoztatót adunk a kedves vendégeknek, ahol nagyon pontosan és részletesen ugye le van írva, hogy mit tegyen. És mennyit igyon. Nagyon fontos a folyadékbevitel is, mert ugye a méreganyagokat széklet és vizelet útján tudjuk kiterelni, és ez a brossúra leírja pontosan, hogy mely ételek ugye kedvező hatással vannak a fogyókúrára, illetve mely ételeket kell elhagyni egy bizonyos ideig, tehát a fogyókúra alatt. 5 év alatt azért már biztos alakult ki tapasztalat, mennyire elégedettek a vendégek? Hát én azt mondhatom, hogy nagyon elégedettek, nagyon-nagyon sok visszajáró vendégünk van, szinte hogy évente csinálnak egy ilyen kúrát, megengedhetik maguknak, hogy nem feltétlenül a fogyókúra miatt is, hanem a méregtelenítés miatt is visszatérnek hozzánk. Tehát hogyha százalékrendszerben mondhatom, azért egy 80-85%-os eredményt is elérünk, tehát hogy elégedettek a vendégek. Az a picike kis százalék azért van, hogy vannak vendégeink, akik ezeket a úgynevezett tilos listán lévő termékeket továbbra is fogyasztják, és ettől a fogyókúra ugye centiben jelentkezik, de kilóban sajnos nem. Tehát nagyon fontos azért az étrend minőségének megváltoztatása legalább a fogyókúra alatt. Azt ugye elmondhatjuk, hogy egy alkalomtól csodát még senki ne várjon. Hát ez természetesen, tehát azért itt egy folyamatról van szó, amivel ugye elérjük azt a bizonyos kilogrammot, kinél ugye 2-3 vagy 5-10 kilót, és utána kap egy újabb brossúrát, ugye, amiben megpróbáljuk neki elmagyarázni, hogy ezt a szintet, tehát amit már lefogyott kilói szintet, hogy tudja megtartani. Tehát egy bizonyos életmódot akkor is egy picikét változtatni kell. Tehát nem lehet folytatni azt az életmódot, ugye, amit előtte végzett, hanem most már megpróbáljuk kitárni előtte a világot, hogy értse meg, hogy mozgáshiány életben nem lehet ugyanazt enni, mint az előtt. És akkor ezt így meg is tapasztalják, és tényleg így tudják fenntartani ezt a súlyt, amit elértek.